még egyszer? Meséld már neki, anyák, hogy menj hozzá kiabálni. Na, meséld! Na, Mondd el. na várj! Légy szíves! Nem. Apujék be. Várjál, jó. Átmegy Gergely. Lejön Facebookon. Mit kell még tennem, hogy higgy nekem? Valaki kiabálni. Dáid! Kimegy gyerek! Dáid! Azt mondja, gyere gyorsan, azt mondja. Azt mondja. Apádat megverték a száját. Csillának odavágtak. Szaladok, sebben vagy. Szaladok, semmi. Légy szíves, áruljál, hogy mi a francia. Szalad, semmi. Na, még egyszer szaladjál csak! Még egyszer szaladjál! Csilla azt mondja, Jócskám, én kikupalták a szemét. Csak szeretem. Szóval így, gyere. Te is szemet. Gyere. Neked is várjál az elválás. Ez Gengisnek szól. Jó, te